Sziasztok! Tegnap forgattunk itt egy reklámfilmet a Sherpa Bubble kollagén italporról, de nagyon mű lett, mert tökéleteset szerettem volna, miközben én sem vagyok az. Ez a konyha nem is az enyém, sőt, tulajdonképpen ez nem is konyha, de itt jók a fények, ezért vettük fel itt. Erről jut eszembe, ismeritek a viccet a kulcsát kereső emberről? Mindjárt elmondom, csak közben megmutatom, hogy hogyan készül a Sherpa Bubble kollagén italpor. Tehát az ember elvesztette a kulcsát, és az utcai lámpa fényénél keresi. Arra megy egy járókelő, és megkérdezi tőle, hogy mit keres. Mondja neki az ember, hogy a kulcsát. A járókelő megkérdezi, hogy hol vesztette el. Erre az ember jó messzire elmutat, hogy arra. Erre értetlenkedve megkérdezi tőle a járókelő, hogy akkor miért itt keresi? Mert itt van fény. Na ugye. Az édesanyám és a mostohaapám azt javasolta nekem tegnap, hogy azt kell bemutatnom erről a termékről, hogy egyszerűen, könnyedén, csomómentesen oldódik keverés nélkül. Ami egyébként igaz is, ahogy láthatjátok, de ide készítettem egy kanalat, hogy megmutassam, semmi baj nem történik, hogyha megkevered. Ha akarod, megkevered, ha akarod, nem kevered meg. A lényeg az, hogy a Sherpa Bubble kollagén 10 g minőségi kollagént és 2 g C-vitamint tartalmaz. Akkor is, ha megkevered, és akkor is, ha nem. A lényeg az, hogyha megérzed az illatát, megkívánod. A lényeg az, hogy az íze olyan finom, mint a legmárkásabb üdítőké. És én most nem fogom megkóstolni ezt az italport, hogy te leolvashasd az arcomról, mennyei, kóstold meg te, és ha nem ízlik, írd meg kommentben. Vagy tudod mit? Hívj fel telefonon. A telefonszámom 0620 2 28 28 78. Viszontlátásra!